GPS be kell majd kapcsolni. Hello. Berúgtam a borkocsorára. Tehettük meg, mert nem mentünk el. Tessék? Mi nem tehettük meg, mert nem mentünk el. De mit voltunk? Mi tegnap itt voltunk Itt kóstoltuk. Itt kóstoltunk. Egész. Vedd már meg kocsival. Jó, hát. Meg az ilyen izéját mind jó. Kidöltjük vele a héját. Majd lesz száradni. Itt vagy egy kocspálinka. Az nem megy ide. Az nem. Az nem megy. Hát szomorú. Ennyit már nem ittam, a jó Isten tudja mikor. Tegnap. Egészségedre. Megnézzük, van egy bolt itt, a tonán. Itt van ám az asztalon, Jani. Ez igen. Szia. Lesz szám. Csonka tojással. Hello. Hosszú kobás, rövid imádság. Mi? Úgy. Kellemes szükség ünnepeket kívánok, akivel még ne talán a héten nem találkoztam volna. Köszönjük hasonló jókat. Aki megbíztak ilyen idejével ingyenes. Ami Laci? Ó, de rendes. Ő elment. Én azért majd. Azt hittem, hogy elmentek. De azért ennyire volt a pályintát. Itt hagytad, hogy ott van benne a jövő. Parikám. Mit mondod, mi van benne? Ez mit jelent? De nem mit kerekedett. Egyenesen mondja. Ne szeretnék meginni egy ilyet. Egy Miért? Mert vagy már rajta. ne basz ki. Nem valami vírus, tehát. Na? Valaki vírus még nem Meg, na, hát most hiába is vagy kíváncsi. Nem mondja. Csak jó reggelt! Jó reggel. Gyere, Fanni! Hello, Laci. Nézd már, tyúk meg kockod jön a tojás! Jön a tojás. Ki az? Melyik? Aki kotokodácsa. Nem tudom. Tyúk. Felébresztettek maradásba. A Renátó merre van? Várjátok meg. Ha oda így elmegyünk, akkor meg már kilátod, hogy el kell menni. Onnan már nem messze van. Várok át. Mondjuk a bókpályát én megnézem szívesen. És nem tudom, hogy bírom. De ha fölmegyünk a kékesre, onnan följebb már hova megyünk? Még ott a kilátó. Kilátónak, hogy ide? Hát ezt Erre nem láttam a bókpályát. Hát természetesen én hallottam róla, elviszem én. Csodálat ennyi. Csodának. Jó, tehát tartok el. Antalnak? Igen. Nem adjuk oda Jó, ez a szemek hogy figyelnek. Jó, ha van. Kész sokom, jó reggel! Jó reggel!
se viszi a mi mágia, hanem azt a szertartásságot, ahogy azt csinálja, és úgy megmarad neki a tojás, ahogy kell. Ha kisebb edényre volna, mint ez. Hát ezzel lehet irányítani, igen. Alkedli sütőben. Akkor igen. Még nincs. Már nem is lesz akkor. Már nem lesz. Hát úgy vizik meg szótűsünk, mert este felültettük, vonatra hazaküldtük. Elutaztak vissza. Már nem is van. Halljátok ezt! Töke. Na. Töke. Kilendültem. De így fúj a szél. Onnan lefelé. Jónak level. Innen fel. Szél ide csavart, meg oda csavart. És akkor ide értem Ja. végül. Ügyes vagy te. Hát, majd Te látjuk. szóló vagy itt. Laci vejed még ügyesebb volt, mert itt hagytad Szólóba. üveget. Felhagytad már. Mi? Itt van ám, várjában. Nem messze van este. Nem ez jó. Kapott látom, vagy hogy Ja. mondják? A száz. Hát ezért vettétek ezt az autót, hogy bár szekrényetek itt legyen. Jussi, ne variálj már, még 3-ig elmegy ez egy laza. Csak hogy békén hagyják. De gyere, és te figyeld, és Ja, nem mentek ja. sokat. Nézd meg ezt. Tudom. Ennyi. Jó. Jó? Pohárfenekére nézünk. Hittem jól van. Hát most lehet, ennyinek vége lehet. Szerintem ez egy kis. Az volt ez, ami ágyba küldem ki. Nem. Ágyba küldük. Gyere majd. Közben. Kuki, hogy álltok a dolgokkal? Mit mondok? Sörre! Szevasztava! Van szükségünk. Jó reggel! Éppen. Imi bácsi, tessenek jönni! Lég a tojás. Valakinek ott kell lenni addig. Félkövésben van a tojás. Kezded? Nem, mondjad csak rá. De akkor valaki helyettem el. Na, figyelj, Igyekezzél, tedd le nyugodtan azzal, vigyék itt a kezedből. Adjuk, Gabi, Laci, beszólsz ott a lányoknak? Na, Iris benn van a konyhán. napsütéses reggelre ébredtünk, és a húsvéti nyuszik járt a kertünkben. Itt ám bizony, de nem csak egy, nagyon sok húsvéti nyuzi járt a kertünkben, rakott itt mindenfélét, tojás, nyuszit, egyebeket. Van itt nagyon szép fiatal társaságunk, aki szeretné ezt megtalálni. De az a baj, hogy egyedül érzik magukat. Szeretnének maguk mellé egy párt választani. Úgyhogy minden kedves gyereket megkérünk, hogy válasszon magának egy párt. A kedves édesapja, nagypapája, nagymamája, anyukája, aki csak tetszik neki. Gyorsan válasszál magadnak egy párt. Gyere, én vezetek. Na, Fanninak már megvan. Jó, Vivike, gyorsan válasszál valami. Vivi, gyorsan, hát van édesapád, nem? Puszik válasz, mert ő fölvette, hogy hol van. Viktor is. Apádat kap magad mellé. Fogd meg húzzad! Gyorsan, Vivi, Csilla, még te is kereshetsz valakit. Hé, ti legyetek együtt, Csilla. Rita is kereshet magának párt. Tényleg. Persze, van itt a röltözőjében elég. Sanyi bácsi. Következő a párja, legyen szíves, keressen egy törölközőt, és a kedves társnak a szemét kösse be. Hoppá! A felnőttjei. Ilyet mondott nekem. Tessék,
De úgy ám, hogy... Szilárd, gyere! Várjál majd, apu, én beigazítom a nem úgy a szemedet, nem a fejedet, a szemedet. Karate 3. Meg ne fújtad. De látsz! Nem már! Na, de tényleg úgy már ne csaljál. De így jön, és csak Erika, úgy, ahogy a Pistinek csinálta. Itt vagyok. Ezt is kösse már valaki. Vivi, majd én mutatom az utat. Ergo létezett. Na mi van, Fanni? Hát ki vezeti apát? Indulhatunk. Megfogjuk a társunknak a kezét. Nem, tessék vissza rendesen. Figyelj! Vezeted a bekötött szemű embert, és a kicsik keresik a tojásokat. És akkor vezessed, hogy hol talál. Jó? Ugye, a kicsik vezetik, és a nagyoknak kell megfogni a tojást. Tehát a nagy találja meg a tojást. De az a Neked kell oda vezetni, és oda vezeted, és majd megtalálja valahol. Menj előre! Gyere már! Neki még elkapod a fát! Ott gyere, gugolj le! Tessék, fogd meg! Várjál, még van! Akin van a török? Nem, fordítva. A törölközős veszik fel a tojást. A törökös veszik fel a tojást. Nem, Viktor, nem. Tessék, ott van! Ott van, tessék. Ja, menjél le, ragd le a kezed! Fogd meg! Ez a harmadik! Várjál, és nem biztos, hogy tudod érni. Ott van pedig a fiala. Rengeteg van. Csatorna hátra mögé. Hoppá! Lentre toljuk a nyuszit. Mi vezetsz bele? Gyere utána, majd szólok, hogy lesz valami. Hamar. Hagyjatok a többieknek is. Nem is vettünk még fel egyet sem. Csak egy 3. Már úgyis összegyűjtöttük. De mire küldtél egy cselék? Baknyúl, elfáradt a baknyúl. Gyere, Jani! Keresed én meg utána. Ugye ebben nyúkálja, ebben tele van tojással. Itt az zacskó. Hát itt van zacskó. Vedd ki az acsit. Hallod? Fogd meg Imre. Fogd meg. Tedd a kezed. Fogd meg a kezed. Ne törődjél vele. Hallod? Ne törődjél vele. Tényleg én nem láttam. Nem baj, ez ott a gyerek a kezedbe adta. Hallod? Gyere el onnan, ne is lássák. Gyere előre egy két lépést, ott megállhat.
Megnyered a versenyt, tudtól. Szandi, gyere, gyors. Oda nézd, mennyire. A te gyereked, kinek mennyi sikerült összegyűjteni? 13-ban. Mutassuk csak! Jaj, Cserémire szórakozzál! Rakja csak le azt! Bunda! Bunda! Fogtották a kezembe. Így rögtetek rajta. Nem mondták, hogy hol kell keresni, igaz? Fogták a kezembe, hogy ez... Nem szóltam neked, nézzél már szét. Nem mondták, hol kell keresni. Hibák, te hányat? Hányat találtál? Én vagyok! Hányat? 55-öt, ott a győztes! Ott a győztes, 55-öt talált. 55-öt talált. Ki az? Tini bácsi. Darab, darab. Jaj, de jó, Laci! Jaj, de jó! Nagyon sok csomagot gyűjtött, nagyon ügyes volt. Meg is lehet Lekörözte kapcsolni. a nagyokat, mert van neki vagy 8 vagy 10 csomagja.